reggel szupersztár. Ne kényszeríts rá, Shane. Hagyd békén. Hé! Bocsánat, én figyelmeztetek. Jól van, felkeltem, már fent vagyok. Mindkettőnknek órái lesznek. Neked 5 perc múlva. Jobb, ha kiteszed a matracodat a napra, mert nem adhatok másikat. Ó, öntenél egy kis vizet a vázába. Lekókadtak a virágok. 4 perced van. Ha az osztály ennyire virul, a tanár csak irul-pirul. No, lássuk csak, mire számíthatunk idén-nyáron. Ki akar először énekelni? Istenkém, lássuk csak. Ez, Pec, ki mert? Hetz. Én? Az újabb eldöntötte. Én vállalom. Nem. Az újabb őt szórta ki. Oké. Rajta, nyűgöd le. Who will I be? It's up to me. Jól van, tudom, hogy szólóban nyomod, de a szólód túl nyomod. Alig hallom. Érted? Próbáld hangosabban. Who will I be? It's up to me. All the never-ending possibilities that I can see. There's nothing that I can do. Who will I be? Yes, I believe I get to make the future what I want to. If I can become anyone and know the choice is up to me. Who will I be? Nem súsz. Egyáltalán nem. Eredeti nóta. Igen, az enyém, de... Hé, semmi de. Nagyon jó. Adj egy pasit.